A következő idegesítő hiba, megnyomom a fonógombot és CD bemenetre vált. Megnyomom még egyszer, most jó. Újra, ismét CD bemenetre váltott. Van még néhány bizonytalan gomb, de a legproblémásabb ez a programhely választó gomb. Megnyomásra A, B, C, D, E sávra kellene, hogy váltson, teljesen kiszámíthatatlan. Na de mi okozhat ilyet? Ez az a hiba, amit kívülről nem fogunk tudni megfejteni, ehhez bele kell nézni. Ezért le fogom bontani az előlapot, hogy hozzá tudjak férni a gombokhoz, és meg tudjam nézni, mi történik valójában. Először egy olyan gombot mérek, ami teljesen jól működik, megnyomom, és szinte mondhatjuk, hogy rövid zárat produkál. Minden gombnak így kellene működnie. Most jöjjön a legproblémásabb gomb. Ugyanaz a mérés, már teljesen más a kép. Az érték nem áll be. Vándorol néhány kiloohmtól egészen 10 kiloohm környékéig. És ez meg is magyarázza, amit az elején láttunk. A készülék különböző ellenállás értékek alapján dönti el, hogy melyik gombot nyomtad meg. Ha ez az érték elcsúszik, teljesen mást fog érzékelni. Pontosan ez történik itt. A kérdés most már az, hogy meg lehet-e ezt javítani, vagy csak a gombok cseréje segít. Én ilyenkor mindig megpróbálom először helyrehozni. Úgyhogy a gombok kapnak egy alapos kezelést, és nem csak a rossz gombok, hanem minden egyes gomb, hogy a jó gombokkal se legyen probléma a későbbiekben. Befújom a gombokat úgy is, hogy közben nyomba tartom őket. Azért, hogy a Kontakt 60 jobban be tudjon jutni a belsejükbe, ott, ahol az érintkező felületek vannak, és elérjék a kívánt területet. Többszörösen megnyomkodom a gombokat, ezzel is segítve az anyag bejutását és az oxid réteg oldódását. Ugyanis az a baj ezekkel a nyomógombokkal, hogy a kontaktspray nagyon nehezen tud bejutni a belsejükbe. Ezt a folyamatot meg lehet ismételni többször is. Én most úgy gondolom, hogy ennyi elegendő lesz, hagyom a kontaktsprayt dolgozni egy 5-10 percig. Ez az a pont, ahol még semmi nem biztos. Vagy megjavul, vagy nem. Most jön az, ami tényleg számít. Ugyanazt a problémás gombot mérem meg újra. És már az első pillanatban látszik a különbség. Megnyomva, stabil, rövid zár. Ennek pontosan így kell működnie. Ez már nagyon jó jel. Viszont még nincs kész, a tisztítás után nem hagyom így. Először kontakt VL-lel lemosom a felesleges anyagot, majd izopropil alkohollal átmosom a panel elejét is, majd a hátulját is.
Ablaktisztítóval megtisztítom a kijelzőt, majd meg fogom tisztítani a kijelzőt védő plexi belsejét és külsejét is. Ilyenkor érdemes portalanítani az erősítő azon részeit, amihez most az előlap levétele után férünk hozzá kényelmesen. Most viszont jön a döntő lépés. Összerakom, és kiderül, hogy a gyakorlatban is működik-e. Megnyomkodom a gombokat, hogy lássam, hogy minden a helyére került fizikálisan. Ezt a kattanásból lehet hallani. És jöhet a próba. Megnyomom a fonógombot, és végre azt csinálja, amit kell. Nézzük a legproblémásabb gombot. Amint látjátok, szépen vált. A, B, C, D, E. Nincs téves váltás, nincs bizonytalanság. És minden gomb úgy működik, ahogy kell.